Főtisztelendő paptestvérek, tisztelt alpolgármester asszony, Krisztusban szeretett testvéreim! Bizonyára többen ismerik itt közülünk az Adorémus című kis könyvecskét, az a liturgikus előrejelző, amelyet minden hónapban kiadnak, s tartalmazza a szentmiséknek és esetleg más szertartásoknak írásbeli szövegeit. És a szentmisék elé, az ünnepek elé általában fölkérnek egy egyházi személyt, hogy írjon egy néhány bevezető gondolatot, hogy ezáltal is ráhangolja az ünnep lényegére azt, aki már otthon készül, vagy csak úgy magánszorgalomból elolvassa. Mostani ünnephez, Epifániához, napkeleti bölcsek, vízkereszt ünnepéhez, hiszen több neve van a mai napnak, mai estének is, az a Seregi István érsek írta a bevezetőt, aki most fekszik halva, hosszabb időn át volt a magyar püspöki kar elnöke, egri érsekként ment nyugdíjba. Amikor ő ezt írta, még nem tudta, hogy ezen ünnep alkalmával ő már odát köszöntheti az Urat. Így fejezi be az elmélkedést, miután végig megy az ünnep tartalmán, hogy ez valójában egy nagy nyitás volt a pogány nemzeték felé, az Isten nem csak a választott népet, a zsidókat, hanem mindenkit meghívott a maga országába. Ennél fogva ez az ünnep egyfajta missziós ünnep is, hiszen menni kell a mindenkori pogány nemzetekhez hirdetni az evangéliumot, és a végső gondolat, hogy ez az ünnep nagyon tágra nyitotta az isteni gondviselésnek a terveit. Mert az isteni gondviselés végső nagy nyitása az ember számára még csak nem is az, hogy vallásos legyen a földön, hanem eltaláljon ő hozzá. Hiszen a hitnek, vallásosságnak ez az értelme. Azok a napkeleti bölcsek, vagy ahogy mi még királyoknak is hívjuk őket, ezt keresték. Ezért is mentek értelmükre, hitükre, hallgatva és akarat erejükre támaszkodva, hogy megtalálják a Mesiást. Hogy ők akkor, amikor meglátták a csillagot, magukban pontosan mit gondoltak, nem tudjuk. Nem kaptak olyan egyértelmű kinyilatkoztatást, mint például a pásztorok, hogy szól az angyal üdvözítő, az angyal szava, hogy megszületett a megváltó Dávid városában, és ez egyértelmű volt a pásztorok számára, hogy a jászolba fektetett gyermek az a zsidók számára megígért Mesiás. Ők először értelmükre hallgattak, hiszen a féle csillagászok, csillagjósok voltak, abban az időben a kettő még szorosan egybe fonódott. Minden esetre figyelték a természetnek a titkait, ami mögött ott van mindig az Isten, hiszen elképzelhetetlen egy olyan világ, amiben értelem van, törvények vannak, különben nem lehetne természettudományt művelni, és erre azt nem lehet mondani, hogy ez magától van. A magától
való értelmes rend az hihetetlen. Isten áll a teremtett világ mögött, és ők értelmükre is hallgatva indultak el. És valahol itt az első lépés számunkra is, amikor mi magunk is ezt a tágra nyitott ünnepet egészen az üdvösségig elvisszük. Hiszen a vallásosságnak ez az értelme számunkra is. Sigmund Freud, a ilyen lélekgyógyász, kutató, pszichiáter mondta, hogy minden 30 év fölötti páciensemnek végül is a legigazibb kérdése az Isten körül forgott. Mert lehet, hogy olyan betegségekkel mentek, amelynek tüneti kezelését lehet egy gyógyszerekkel befolyásolni, legyen az depresszió, vagy más egyéb dolog, de mögötte mindig ott van az élet értelmességének a kérdése, és ez föltételezi mindig az Isten hitet, és az Isten hitnek, mint egy kiteljesítése, meghosszabbítása, hogyha egyszer megteremtett bennünket az Isten, akkor célja van velünk, akkor nem akarja azt, hogy néhány évtized után csak úgy kimúljon az életünk, mint hogy hallunk olyan rakétákról, hogy pár évig keringenek, aztán valahogy megsemmisülnek. Az emberi lét nem ilyen, hanem végtelen pályára van állítva, azáltal, hogy Isten meghívott bennünket az üdvösségre. Ezért Szent Pál apostol is felhasználja ezt a gondolatot a rómaiakhoz írt levelében, amikor azt mondja, a mi hitünk az értelemszerű meghódolás az Isten előtt. Nem mondjuk azt, hogy minden hittételt átlátunk, de soha nem állítjuk azt, hogy azok értelmetlenek lennének. Még a legnagyobbak sem. Mert akár a Szent Háromság titkára gondolok, akkor nem azt mondom, hogy egy egyenlő hárommal, vagy gondolok az Eukarisztiára, és amikor azt mondja az Úr Jézus, ez az én testem, akkor nem egy 75 kilós ember biológiai testére gondolunk, tehát ezek nincsenek ellentétben a hittel, csak legfeljebb misztériumok maradnak. Tehát ahhoz, hogy mi az életünk értelmét és üdvösségét keressük, bizony szükség van az értelemre. Ezért is kellettek a tanítványok. A reformáció idején vetődött fel a kérdés, hogy van-e a hitnek értelemszerű motívum, vagy kell-e az értelemre hagyatkozni, vagy csak elég a bizalom? A hitújítók talán éppen azért, mert túlságosan filozófiaivá vált esetleg a hit, mondjuk egy Aquinói Szent Tamásnál. Azt mondták, elég a bizalom. Katolikus egyház azt mondja, a hitünk az értelemszerű meghódolás is, de benne van a bizalom is. Hát amikor én hiszek valakinek, azért hiszek, mert elfogadom azt igaznak, amit mond. Nem csak arról van szó, hogy bízok benne, mert a hit ez is, de igaznak is tartom, amit a másik ember mondott. Tehát benne van a hitünkben az értelmesség, és utána a tényleges hit a kinyilatkoztatásnak való alávetés. Azok a bölcsek ismerték a zsidók könyveit, hiszen valószínűleg a Babilonban maradt zsidóság elterjesztette a messiás váró hitét, és amikor bemennek Heródes udvarába, ott is fölütik a prófétai jövendőléseket, és abban pedig egyértelművé vált számukra, hogy Istennek ígéretei vannak, a proféták, a kinyilatkoztatás, vagy mi, ahogy mondjuk, a Szentírás szavai által. Ezért is, amikor a Szentleckében azt mondja Szent Pál apostol, hogy
Isten a pogányoknak is megadta az ígéretek beteljesülését. Vagyis azt, hogy a Messiás az az övék is lesz. Azt is hisszük. És itt valóban szükség van arra, hogy elhiggyük az Isten kinyilatkoztatott igazságait. A Szentírás és az azt körbevévő szent hagyományunk, amely megőrizte ezt a könyvet, az, ami hitünket elénk adja a hitnek a tárgyát, mert nem valami sötét, vagy valami ilyen irreális dolgot hiszünk, hanem azt hisszük, amit az Isten kinyilatkoztatott. És ez szükséges. Ezért is kell például a hitoktatás, a hit tan, hogy megismerjük a hitünket. Ugyanis sok ember a hitével egyáltalán nincs tisztában. És olyat tagad, amit mi is tagadunk. Mi az ateistáknak a vágya, hogy mi elfogadunk gyerek és dolgokat, az azért sem áll, mert mi sem hisszük azt. Tehát meg kell ismernünk a hitünk tartalmát. Ezért például a Szentírás forgatása nagyon üdvös és szükséges mindannyiunk számára, de ugyanígy az egyházi tanításnak a megismerése is. És amint azokban a napkeleti bölcsekben nem akármilyen tetrekészség és akaraterő volt, hiszen elindultak távol-keletről, hosszabb időt vett igénybe, vagyonukat áldozták, ajándékot vittek. Ez azt mutatta, hogy ők nem immelámmal hittek, és az értelmükre hagyatkozott ság sem azt jelentette, hogy egy darabig volt előttük, hanem végig kitartottak mellette. Ez is nagyon fontos, hogy ezt a tágra nyílt ünnepet mi is megélhessük és megünnepelhessük. És bizony sok erőfeszítésre van szükség ahhoz, hogy az üdvösségig eljussunk. Jó lehet, mondjuk, hogy ajándék. De olyan ajándék, ami feladatot is tartalmaz. És maga az ősegyház már levonta azt a következtetést, a kezdeti nehézségek, üldöztetések láttán is, amit így olvasunk az apostolok cselekedetében, hogy sok viszontagságon át jutunk el Isten országába, ami itt kezdődik és beteljesedik majd életünk végén. Tehát az az ünnep az élet igazi céljára mutat rá, és felerősíti bennünk a vágyat is, hogy ahogy a napkeleti bölcsek mentek a csillagnyomában a megváltót megtalálni, ugyanúgy mi is azokat a jeleket, amik kísérnek bennünket, hiszen az életben sokféle jel lehet, amire oda kell figyelnünk, ami vezet bennünket Isten felé, azok mind olyanok, hogy ajándékot és feladatot tartalmaznak. És ugyanakkor kell a kitartás, az akaraterő, hogy megmaradjunk. Nem tudjuk, hogy mi lett a sorsa a három napkeleti bölcsnek, mondjuk Kölnben, Jámbor hagyomány szerint ott őrzik az erekjéiket, mert hogy visszatértek, és azután hát belőlük még elkötelezett keresztények is lettek. Ez így az egyház történetéből nem igazolható, de egy bizonyos, hogy akik elmentek olyan messzi útra, és találkoztak Jézussal, és benne meglátták a Messiást, azok más emberként mentek vissza. Nem csak más úton, mert Herodesnek nem akarták megmondani, hogy hol tartózkodik Jézus, hanem más emberként is. Földi élet is ilyen, hogy ezek a találkozások, azok valamiképpen más emberként formáljanak át bennünket.
Martin Buber, zsidó filozófus mondja azt, hogy minden hiteles találkozás valamiféleképpen epifánia, Istennel való találkozás is. Annál is inkább, mert az ember is Isten teremtménye, Isten képmása. Ha az egy olyan találkozás, az egy kisebb fajta Isten élmény. Ha nem pusztán arról van szó, hogy utcán vagy felületesen otthon találkozunk, hanem amikor a másikkal olyasfajta találkozásunk van, ami megismerteti a másik lelki értékeit, és ez mint egy barátsággá is tud válni, vagy szoros kapcsolattá. Hát az Úrral való találkozásunk formáljon el bennünket, minden szentmise, minden templom látogatás adjon erőt ahhoz, hogy kicsit nagyobb lelki erővel, másabb emberként távozzunk, mert az életünknek a végső célját csak így tudjuk elérni. Tanítsanak bennünket a bölcsek, és az az egri érsek, aki valószínűleg az Úrnál van, és ezeket a gondolatokat adta ebben a kis könyvbe, és számára már most a nagy távlat megnyitódott, hogy az emberi életünk arra való, hogy a végső célt, hogy az Istenhez eljussunk, soha szem elől ne tévesszük, azt keressük értelmünkkel, hitünkkel, erőfeszítéseinkkel, hogy az a feladat, ami az üdvösség keresésével jár, célba vigyen bennünket. Amen.